beszállítói közé tartoznak. És a Bilstein gátlókat országszerte megtaláltak a bársi autószaküzletekben. Honda Civic versus Turbo Diesel 3-as Golf. Ha már Honda Civic, akkor holnap pedig ugyanis Honda találkozó és Honda gyorsulás a Honda Solarbet jó voltából. Jaj, de jó lesz! Jön a két Drag Polski! A turbo dízel, meg a benzines turbós, BMW motoros. Előtte még elmegy a Civic, meg elmegy a 3-as Golf. Utána jön Magyarország két leggyorsabb Fiat 126-osa, Farkas Petivel és Gyetvaj Mikivel. Farkas Peti, Volkswagen motoros 1.9-es turbo dízel. Míg Gyetvaj Miki, 2 literes turbós, BMW motoros, benzines. Szevasz Miki bácsi! Tehát Gyetvaj Miki, a benzines, BMW motoros. Hoppá, kiakadt a gáz! Ja, kiakadt a gáz, megsüketülünk. És jön Farkas Peti turbo dízel kis polszkival. Drag kis polszki, de jól néznek ki! De nézzük, melyik lesz a gyorsabb! Ajaj, Miki bácsak rosszalkodik egy picit. A benzines turbós, így Farkas Peti volt a gyorsabb. A turbo dízel kis polszkival, 11 volt, így Miki bácsi. Azért szoros volt, így is jó van. Egy kis hónapi előzetes, jönnek a Honda Civicek. És örömmel látom, megjött a részhelyi Peti is. Megjött a másik Nova. Háj, de fincsi ez gyereke! Jön két Chevy Nova, jön majd a 61-es Mini Morris, Erdős Csabival, Szabó Zsoltival. Jön majd Kohári Zoli a Draganccsal. Jön majd Gregor Taszewski a turbós Corvettel. Meg jön majd még Bobby az új Forddal. Jön majd még Breki a BMW-vel.